Hello World! 2017. szeptember 13-a van, a programozók napja, és ehhez kapcsolódik a következő quiz kérdés is. Miért pont ma ünnepeljük őket? A. A legenda szerint 512-ben ezen a napon hajtotta végre első csodás cselekedetét Szent Bulián, amikor is a kék halálból támasztott fel egy pergamen kódexet. B. Annak van az évfordulója, hogy az Irakleoni Múzeum egyik rendszergazdája véletlenül megfejtette a sokáig rejtélybe burkolózó fajsztoszi korong írásait. Kiderült, hogy ez egy lineárisában megírt minoszi hiba üzenetgyűjtemény. A fordítás szerint az egyik oldal azt jelenti, hogy syntax error, a másik 0x80070057, a harmadik pedig 404, de már keresik. Vagy C. Ez az év 256. napja, ami ugye 2 a 8-on, tehát a 8-bites bájtra utaló humoros kis megemlékezés, bár állítólag Oroszországban hivatalosan is elismert ünnepnek számít. Ez most vagy azt jelenti, hogy az oroszok állami szinten is nagyon jó fejek, vagy pedig azt, hogy nem ismernek tréfát, főleg ha informatikáról van szó. Úgyhogy akár azzal is nyithattam volna ezt a videót, hogy Privjet Mir! A helyes választ, ami a C, írjátok meg kommentben, és ha találtak egy programozót, ölejétek meg. De van egy másik dolog is, amit szeretnék bejelenteni ebben a videóban, méghozzá azt, hogy ismét dupláztunk, de erre mindjárt visszatérek egy rövid, zárójeles megjegyzés után. Lájtosan ugyanis kapcsolódik a programozók napjához, hogyha még nem vagytok programozók, de mondjuk annak tanultok, vagy egyébként is szerettek kódolni, robotikai programokkal foglalkozni, és szeretnétek részt venni az Ericsson Drone Challenge drónprogramozó kicsit hackathon-szerű workshopján, akkor jelentkezzetek minél hamarabb. Szeptember 23-án lesz ez a workshop, de jövő szerdán, tehát 20-án lezárul a határidő. Tudom, hogy ezt az előző videóban is említettem, de akkor még nem volt éles a jelentkezési felület, most viszont az, be fogom linkelni a videó alá. Az ide bejutó csapatok aztán szeptember 29-én a kutatók éjszakáján mérkőzhetnek meg egymással nagy közönség előtt a dicsőségért, és persze a nyereményekért. Egyébként, ha nem szeretnétek programozni, de van drónotok, amit valamilyen formában egyéniesítenétek, azzal is pályázhattok a drone design kategóriában, zárójelbe zárva. Szóval vissza a nagy bejelentéshez. Tegnap vettem észre, hogy néhány napja a YouTube csatornán átléptük a 2 a 12-en feliratkozót. Ez azt jelenti, hogy június 20-a óta annyi embert köszönhetünk újonnan a köreinkben, mint amennyien előtte fel voltak iratkozva a csatornára, úgyhogy sziasztok újak! Sőt, ha már eleve ilyen kicsit kocka lett ez az adás, kiszámoltam, hogy pont december 24-én, karácsony estején fogjuk átlépni a 2 a 13-on feliratkozót. Hát néhány hónap és kiderül, hogy mennyire működik ez az előrejelzés, de hát általában így működnek ezek a tudományos modellek, becsülünk valamit, aztán kiderül, hogy úgy volt-e vagy sem, aztán pedig módosítjuk a modellünket annak megfelelően. Minden esetre iratkozzatok fel, nyomjátok meg a csengőt, kövessetek Twitteren, Instagramon, Tumblr-ön, meg még ki tudja, hogy hol. Ja igen, SoundCloud-on hallgassátok a podcastet. Sziasztok!